Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és az Anker ide küldött 3 dolgot, amiket szeretnék nem csak bemutatni, hanem egy kicsit ki is próbálni. 2 töltőfejről és egy külső akkumulátorról van szó. Ezek, hát azért van itt más dolog is, ugye itt van egy Charge külső aksi kvázi referenciaként, itt van egy Galaxy S26 Ultra, ami ugye 45 wattot tud, és itt van egy Honor 600 Pro, ami hát ugye elvileg a saját töltőszabványával tud többet is, mint 45 watt, de valószínűleg PD-n nem fog tudni többet. Mindenesetre mindegyiket idehoztam, hogy kicsit ki is tudjuk próbálni ezeket a berendezéseket. Na és akkor nézzük, miket küldtek ide, és azok mennyibe kerülnek. Az első termékünk, ez a legolcsóbb, ez $70, Magyarországon 20 000 forintba kerül, ez egy 2 portos, illetve 3 portos 100 wattos összteljesítményre képes powerbank, amit, hogyha kinyitok, akkor azt látjátok, hogy a szokásos papírhalmon kívül benne ül maga ugye a töltőfej, ami egy ilyen hordozható töltőfej, hiszen fel lehet hajtani a tetejét, viszont ez a fej, ez nem cserélhető, tehát olyan, amilyenként megvetted, és van hozzá egy kifejezetten jó minőségű 100 wattos töltési sebességet támogató Type-C kábel, ami tényleg egy nívós dolog. Úgyhogy ez tudja a legkisebb berendezés, $70, illetve 19 000 forintért. Az nem egyel, a sokkal durvább töltőfejük, és ez gyakorlatilag most a csúcsmodell az Ankernél, az a 160 wattos összteljesítményű töltőfej, ami egy porton 140 wattot tud leadni papíron. Ez egy kicsit prémium csomagolásban van, hiszen ez az Anker Prime szériának a tagja, de az a csalódás fog érni, hogy ebben viszont nem adnak hozzá kábelt, hanem csak magát a töltőfejet veszed meg, nem is kevés pénzért, mert ez $150, Magyarországon pedig 42 000 forint, ami egy elég szép összeg egy töltőfejér, egy 3 portos töltőfejér, ez is egy ilyen lehajtható mechanikájú konnektort vagy ajzatot tartalmaz, de hát egy kicsit úgy érzem, hogy ez combos, de hát majd kiderül a gyakorlatból, hogy ér ennyi pénzt, illetve nem is teszem ezt vissza, hanem ide áthelyezem. Illetve ugye itt van a harmadik berendezés, ami egy külső aksi, méghozzá egy 300 wattos összteljesítményű külső aksi, ami 26 000 mAh, és ahhoz a 26 000 mAh, ezt inkább úgy fogalmaznék, hogy ez 99 wattórás, vagyis még pont azon a határon alatt van, amit föl lehet vinni a repülőgépre, mert ugye ott 100 wattóra a limit, tehát ez még fölmehet a repülőre, és hát ez egy jó nagy tégla, ami láthatóan biztosít 2 Type-C-t és egy USB-A-t, ezen az oldalon alul pedig van neki egy ilyen csatlakozója, ami azért kell, mert ehhez lehet venni töltőállványt, amiben csak így bele kell állítani, és akkor ugye a töltés megtörténik. Ez azoknak fontos, akik ugye mindig ugyanonnan akarják elővenni ezt a dolgot, mert akkor mindig feltöltött állapotba tudod magaddal vinni. Na de ebbe a dobozban nem csak ez van, hanem hogyha ezt felemelem, akkor látjátok, hogy itt is van egy nagyon jó minőségű kábelünk, Type-C kábelünk, ami hát nyilvánvalóan átviszi a sok 100 wattot, és itt van egy kis szütyő, egy kis hordozó szütyő, ilyen tipikus Anker anyagból van, ezt azért tudom, mert a Soundcore Space One Prohoz is ugyanilyen anyagból van a hordozó szett, úgyhogy ez meg a harmadik dobozunk. Na, és akkor itt vannak a berendezéseink. Kezdjük el végignézni a dolgokat szépen sorba. Ugye az első dolog, amit mindenképpen látnotok kell, hogyha egymás mellett a kezembe tartom a 100 wattos és a 160 wattos töltőfejet, azt látjátok, hogy a 160 wattos még valamivel kisebb is, mint ez a 100 wattos cucc, mert ez az Anker kínálatának legnagyobb energiasűrűségű töltőfeje, és valószínűleg ezért is, többek között ezért is kerül annyiba. De ettől még, hát nem mondom, hogy jóval kisebb, mint egy 100 wattos, de azért mindenképpen azt kellett mondani, hogy igen, ez valami, hogy egy ekkora méretbe ezt be tudták tenni. Amikor bedugom a konnektorba, ugye ide dugom a 160 wattos verziót, ide pedig a 100 wattos verziót, mind a kettőn van egy kijelző az elején, és mind a kettőn van egy gomb, amivel ugye látjátok, hogy többféle dolgot tud mutatni, többek között azt is, hogy milyen az a hőmérsékleti állapota, illetve amit tud, hogy ezen van egy Bluetooth kapcsolati lehetőség is, tehát egy telefonos alkalmazással tudsz csatlakozni a töltőfejedhez, és ha azt kérdezték, hogy mire jó, akkor így kapásból nem tudnám nektek megmondani, de majd megmutatom a konkrét alkalmazást. Ez pedig ugye szintén egy olyan berendezés, amin van egy kijelző itt az elején, tehát ezen is nyomon tudod követni a dolgokat. Na, és akkor nézzük, hogy ezek mit csinálnak a gyakorlatban. Ugye amit tudok csinálni, hogy ugye itt van ez a 2 külső akkumulátor, és hát fogom először a 100 wattos berendezést, megkapja az egyik kábelt, azt rákötöm a charge-ra,
Ez azért jó, mert ezen azonnal fel fog bukkanni a kijelzőn, hogy milyen tempóval töltjük. Ugye az látszik, hogy ez már eléggé föl van töltve, 84,5%-on van, és ugye elindult a töltés, itt pedig látom, hogy elvileg ő 100 wattot lead, és a Charge fel is vesz 92 wattot, szóval ilyen szempontból jók vagyunk. Ha azt mondom, hogy dugjuk át a másik masinára, ami hát fejjel lefelé kell, akkor is azt látjátok, hogy elindul ennek is mindjárt a töltése. Itt mutatja, hogy elindult a töltés, és ez a berendezés pedig itt mutatja nekünk, hogy pillanatnyilag 50, 60, és szépen hamarosan el fogja érni ez is a 100 wattot, tehát leadja a 100 wattot, viszont ugye ez a töltőfej 96-98 wattot vesz fel, sőt 100 wattot, ez szerintem egy optimizmus, amit ez kiír. Ugye a Charge-ba jobban bízom, az ilyen 90 pár wattot vett fel, ennek az oka, hogy ugye van valamennyi hőveszteség, illetve van egy DC-DC konverzió, ami szintén valami veszteséggel jár, meg ugye a töltőfejben van egy BMS, mondjuk az nem sokat fogyaszt, de a lényeg az, hogy azért 100 watt valószínűleg kijön belőle, de a bemeneti oldalon nem fog alapvetően elérni a 100 wattot, viszont az látszik, hogy ez így teljesen szépen működik, és akkor ott a lehetőségünk, hogy nézzük meg, hogy mit csinál akkor, hogyha egy másik porton szintén kap egy maximális áramfelvételi opciót ez a berendezés, mert most rádugom a Charge-ot is, és ebben az esetben az látszik, hogy rögtön ugye kinullázta ugye a töltést mind a kettőnél, és újraindítja, és mint látjátok itt a grafikonon, az látszik, hogy nem teljesen felezi el a töltési tempót, hanem a 67 wattot hagy meg az Anker töltő külső aksinak, és 28 wattot ad a Charge-nak. És ha még erre ugye rádugok, ugye itt már Type-A-t kell használnom, egy USB-A-s töltőn keresztül egy telefont, ami legyen a Samsung, akkor ugye elindul a harmadik megoldás is. Itt szintén látszik, hogy nullázta a dolgokat, és teljesen átstruktúrálja, hogy kinek mennyi töltést ad, mert ebben az esetben az történik, hogy ugye az Anker külső aksinak most már 77 wattot küld, míg a Charge-nak gyakorlatilag nullát, és magának a telefonok pedig 7 wattot. Szóval a helyzet az, hogy ez a 100 wattos töltőfej ilyen szempontból nem mondom, hogy tökéletesen vizsgázik, hiszen arra számít az ember, hogy a két Type-C portot felesbe elosztja, és a maradékot pedig amennyire az USB-A engedi, kiküldi a telefonnak. Ha én lehúzom az Anker külső aksit, akkor ugye megint újra kalibrálja a dolgokat, és látszik, hogy ismét csak a telefonnak ad energiát, tehát magának a Charge-nak valamiért nem akarja odaadni a töltést, de ha átdugom a másik portba, akkor viszont a dolog működik. Hát szép tapasztalat lesz, hogy mi van, hogyha ebbe pedig bedugom az Ankert, ilyenkor megint ugye újra gondolja, és hát úgy néz ki, hogy továbbra is azt a megoldást választja a 100 wattos töltőfejünk, hogy a legfelső C1-es porton adja le a maximális teljesítményt, a C2-esen kevesebbet, és az USB-án pedig még kevesebbet. Ez szerintem azért lehetne szofisztikáltabb, plusz fontos felhívni a figyelmet arra, hogy láthatók bármikor átdugok valamit, akkor egy pillanatra megszakad a töltése minden eszköznek, és utána újra kalibrálja magát a dolog. Ez ugye a töltőfejekre egy jellemző dolog, van, akit marhára idegesít. Na de nézzük, mit csinál a másik. Itt ugye fogjuk először a Charge-ot, és azt mondom, hogy akkor kapja meg ettől a teljesítményt. Ezt egy 5 amperes kábelnek érzékeli, mert ez egy Blitzwolf kábel. Lehet, hogy egy másik kábellel jobban járnánk, de azon az 5 amperesen is lead 100 wattot, az mondjuk nem rossz. Nézzünk egy másik 100 wattos kábelt, amit bedugok az alsó részre, és megnézzük, hogyha ezt az Ankerbe dugom be, akkor mi történik. Közben ezek itt eldőltek. Ebben az esetben, ebben még gyroszenzor is van. Ebben az esetben is az látszik, hogy ő viszont sokkal jobban balanszol, ugye visszavette 80 wattra azt, amit a Charge-ba küld, és szintén 80 wattra rakta azt, amit az Ankerbe küld. Ugye ez egy 160 wattos maximális teljesítményű töltőfej, tehát szépen felezte ezeket a dolgokat, de van nekünk még egy kábelünk, amit be tudok dugni egy telefonba, és akkor nézzük meg, hogy a C3-mal mit kezd, a 3-as porttal, ami ebbe az esetben bejön a Honor 600 Pro-ba, és ugye azt látjátok, hogy felismerte, hogy itt van még egy kábel,
és szintén újra kalibrálja a dolgokat, de itt kifejezetten ügyesen csinálja, mert amit a telefon vesz fel, ami jelen esetben ugye valamivel több mint 20 watt, azt levonja a maximális 160 wattból, és a maradékot pedig fele-fele arányban elosztja a másik két port között, és ahogy a telefonnak az áramfelvétele növekszik, úgy ezzel párhuzamosan csökkenti a másik két portnak a töltési sebességét, de egyenletesen, tehát hogy nem kivételezik egyik vagy másik töltőfej irányába, vagy külső aksi irányába, hanem ez szép egyenletesen osztja el, és most ugye összesen 140 wattot ad le, szóval ez viszont kifejezetten intelligensen zajlik, ráadásul itt az van, hogyha én lehúzom mondjuk a sárdzsot, akkor nem szakad meg a töltés. Tehát nincs az, ami nagyon sok esetben megtörténik, hogy kicsit elveszíti a töltést a másik két eszköz, hanem csak újra kalibrálja őket, és látjátok, hogy itt egy kicsit máshogy fog innentől működni. Most vette észre, hogy 140 wattos maxon van már az egyik töltője, és látszik, hogy szépen kiadja a megfelelő teljesítményt. Két porton ugye 140 wattot tud, tehát azt osztja a két felé, de úgy, hogy a telefon nem kér el tőle 70 wattot, viszont ugye az Anker külső akkumulátor meg igen. Úgyhogy ebből a szempontból ez egy intelligensebb megoldás. Ugye itt mindig lehet látni, hogy mennyire melegszik túl a töltőfej, ha igen, akkor nyilván visszaveszi a teljesítményt, de hát látjátok, most már egy idejét nyüstölöm, és nem nagyon mozdul el erre ez a történet, pláne akkor nem mozdul el, hogyha még visszadugok még valamit bele, ezt, mert ebben az esetben megint újra kalibrálja a dolgokat, és megint újra indítja az elosztást, és látszik, hogy megint intelligensen balanszol a kettő között. Tehát töltésvezérlés szempontjából rögtön látszik, hogy a drágábbik töltőfej miért kerül többe, ebbe sokkal intelligensebb töltésvezérlés van, ami sokkal ügyesebben és okosabban balanszol a három kimenet között, tehát ilyen szempontból ez mindenképpen egy jobb képességű eszköz, mint a jóval olcsóbb, csak 100 wattot leadni képes olcsóbbik töltőfej. Na, és akkor foglalkozunk egy picit ezzel a külső akkumulátorral, mert itt van még egy érdekesség. Most megválunk egy pár töltőtől. Na, a következő van, ugye ebben most megy bele az erősebbik töltőfejből éppenséggel 48, most már több mint egyre több és több ugye áram, hiszen ugye a másik kettőt leválasztottam. De ugye ennek a külső akkumulátornak az egyik különlegessége, hogy képes arra is, hogy én, hogyha a 100 wattos töltőfejet is rádugom, ja nem, az volt eddig, rádugom nem ezt, hanem ezt. Hát ennek a külső akkumulátornak az érdekessége, hogy ugye most felvesz éppen a kisebbik töltőfejünkről 78-80, majdnem 100 wattot, és ezzel azt mondja, hogy 1 óra alatt tölteni fel. De a másikról meg lehet tápolni még egy töltőfejről, és azt is rádugom, akkor ugye az is elkezd mindjárt tölteni. Látszik, hogy megtalálta a kábelt, és azt látjátok, hogy az pedig 150 wattos maximális töltést próbál neki leadni, tehát a két töltőfejből egyszerre jön be erre a külső akkumulátorra, tehát összességében 140 wattnyi töltés, sőt, most már azt mondja 240-250 wattnyi töltés, és ezzel a teljes töltési idő leredukálódott, most ugye a 30%-on vagyunk, leredukálódott 42 percre, ami azt jelenti, hogy ennek pont az a lényege, hogyha van két nagy teljesítményű töltőfejed, és mind a kettőt rá tudod dugni erre a powerbankre, akkor nagyon gyorsan fel lehet tölteni ahhoz képest, hogy egyébként ennek a téglának mekkora a kapacitása. Szóval ilyen szempontból ez egy kifejezetten jópofa eszköz. Ugye, nyilván az van, hogy ennek a külső aksinak is van kijelzője, és itt ugye nincs itt gomb, ahol változtatod, hanem oldalt van ez a gomb, és ennek a segítségével tudod állítani, hogy éppen milyen információra van szükséged. Többek között itt is benne van a hőmérséklet szabályozás, itt is van Bluetooth kapcsolat, hogyha szeretnéd, itt mutatja a teljes töltöttségét, és itt mutatja azt is, hogy melyik porton mi zajlik. Jó, akkor töltéseket itt engedjük el, és nézzük meg, hogy mi van akkor, hogyha le kell adni ezt a teljesítményt. Ugye a legjobb példám ez az, hogy fogom a nagy teljesítményű kábelt, és beledugjuk a másik külső aksiba. És az a kérdés, hogy akkor most melyik mit fog csinálni.
ugye az történik, hogy mind a kettő föltámadt, és pillanatnyilag úgy történik, hogy az Anker tölti a charge-ot, méghozzá kifejezetten gyorsan, tehát látjátok, hogy itt a kijelzés már turbót kiisít, hogy turbó, 133 wattot mutat, ami azt jelenti, hogy ez nagyon gyors töltést ad le, mert hogy ugye ez egy porton 140 wattot tud leadni, és szerint ezt le is adja, csak ugye a charge nem veszi fel. Na most, hogyha ezzel párhuzamosan én fogom és rádugom a Honor 600-ot is erre a töltőre, akkor ez is fölveszi a töltést, és látszik, hogy ez rögtön elkezdett csökkenni a töltési teljesítmény, de közben ugye a Honornál meg elkezdett jönni a 90 wattos szupergyors töltés a Honor szerint, hát szerintem ez nem fog összejönni neki, de mindjárt megnézzük portonként, hogy mi újság, és az látszik, hogy 100 watt maradt a charge-ba, és 30 wattot már belenyomott, vagy nyom bele a Honorba, és akkor még rá tudom küldeni a Samsungot is, mert ezen még van egy, ezen van egy USB-A is, majdnem rossz helyre dugtam. És akkor megkapja a harmadikat is. És itt is látszik, hogy szépen elosztogatja a töltési lehetőségeket. Ugye 15 wattot tud az USB-A, ebben az esetben marad 30 watt a Honor felé, és marad 100 watt magába a charge-ba. Tehát szépen elosztja, úgy kezeli, ahogy azt elvárhatod. Szóval ilyen szempontból azt gondolom, hogy semmiféle kritika nem érheti az Ankernek a külső akkumulátorát. Jó, na, az van, hogy azért pár dolgot még hadd mondjak el, és utána mutatom a Bluetooth alkalmazást. Az első dolog az, amit szeretnék mondani, hogy ez egy írtó drága külső akkumulátor, és egyáltalán nem arra van, hogy ilyen megtold a telefonod akkumulátorát nap végén még néhány 1000 mAh töltéssel, hogy kibírjad estig. Ez munkára van, tehát ez azoknak van, akik notebookot dugnak rá, akik egész nap terepen dolgoznak, és fontos, hogy nagy kapacitást és nagy teljesítményt tudjon egyszer a dolog, ennek megfelelően jó drága is. Tehát ez inkább egy ilyen üzleti jellegű felhasználás, vagy legalábbis nem ez az end user dolog. Egyrészt ez a cucc ez nagy és nehéz ahhoz, hogy a táskádba tedd, másrészt pedig azért sem tenném a táskába, mert ez a fekete fényes felület az elején, ez nagyon-nagyon karcérzékeny, meg új lenyomatérzékeny, és ugye ezt most vettem elő a dobozból, de már most tiszta maszat, szóval, hogy ez lehet, hogy jól néz ki a termékfotókon, hogy ilyen csillogó fekete, de a való életben ez nem egy kifejezetten praktikus megoldás, úgyhogy ilyen szempontból azért van kritikám. A két másik töltőfejjel kapcsolatban is ez a kritikám, hogy ez a fényes fekete felület, ez marha jól néz ki itt a töltőfejeken, de alapvetően azért mégiscsak az van, hogy ezek egy kicsit karcérzékeny dolgok, illetve ami engem jobban kérdéseket ébreszt bennem, hogy értem, hogy ez jó pofa, hogy van rajta egy színes kijelző, de valószínűleg drágítja a terméket, és igazából, hogyha a szívedre teszed a kezed, akkor olyan nagyon sokat nem nézegeted egy töltőnek a kijelzőjét, sőt, általában, vagy egy nagyon sok esetben ugye az van, hogy egy töltőt nem a szemed előtt van bedugva, hanem az asztal alatt van, vagy bármi olyan helyen, amit egyébként se látsz, akkor meg tök felesleges rajta a kijelző. Egyrészt ugye, hát most nem tudsz vele úgy, hogy mit csinálni, tehát, hogy rádugod azt, amit szeretnél tölteni, kiírja, hogy hány watttal tölt, és ha nem vagy elégedett, akkor mit csinálsz? Akkor annyi, amennyi. Tehát, hogy ugye nem lehet rajta állítgatni, hogy most melyik porton mennyit adjon, főleg ugye a kicsin, amin még Bluetooth kapcsolat sincsen. Tehát ilyen szempontból ez egy kicsit ilyen felesleges gimmick vagy extra, ami hát inkább az árat növeli, mint sem kifejezetten sok funkcionális értelme lenne, de mindenképpen az van, hogy ugye valamit ki kell találni mindig, hogy mivel lehet eladni a terméket, és ugye nem csak az Anker csinálja egyedül, hogy kijelzőt tesz egy töltőfejre, de én nekem az a meggyőződésem, hogy ez relatív felesleges. Na és akkor beszéljünk egy picit a Bluetooth cuccokról. Most ahhoz, hogy ugye a Bluetooth kapcsolat meglegyen, ahhoz igazából az van, hogy le kell töltsed az Anker alkalmazását, amit most zajlik. Ez egy 210 megabajtos alkalmazás, azt szerintem egy picit túlzás egy töltőfejhez, de ha lejön, akkor telepíted, és megnyílik, és mint látjátok, megtaláltam mind a kettőt. Tehát itt van a töltőfejünk, és itt van a powerbankünk. Mind a kettőt hozzáadjuk. Okay. És ez fel is villant, ez a történet, és azt mondja, hogy nyomjam meg ezt a gombot. És elnevezhetem, de nem fogom, és van rá update, amit most kihagyunk. Az van, hogy látjuk, hogy mi újság, és hogyha most fogom és hozzákötök valamit, akkor ugye látszik, hogy egyből látja, hogy mi a helyzet, és ő is mutatja, hogy mi a töltési sebesség.
Na most itt, amit lehet csinálni, hogy a portokat külön bele is ki lehet kapcsolgatni, és azt is mutatja, hogy milyen kábelt dugtunk rá, ez mondjuk szerintem nagyon kedves. Most kap még egy kábelt, és kap hozzá egy telefont, mondjuk pont azt, amit használunk. És ebben az esetben látszik, hogy már a második kábel is megjelenik, és itt a kábeleket is lehet nézegetni, hogy milyen típusúak, ami nagyon jó, mert felismeri őket. És ha még jó vagyok, akkor még adunk neki egy harmadik kábelt is. Még hozzá ezzel a masinával. És így most már mind a 3 porton zajlik a sztori, és hát látszik az, hogy hogyan változik a töltési teljesítmény, és mind a 3 kábelt tudja mutatni. És ezen kívül pedig van egy ilyen, hogy töltési mód, ami hát alapvetően lehet AI, amikor ő dönti el, hogy melyik kábelen keresztül, melyik porton keresztül mennyit ad ki, illetve lehet standard mód, ahol lehet priorizálni, hogy melyik kábelen akarjuk a legtöbb áramot kiadni, és például itt azt tudom mondani, hogy a C1-en menjen ki a legtöbb kimenet, és ebben az esetben látszik is, hogy a C1-re adja a legtöbb naftát, és a másik 2-re valamivel kevesebbet. Szóval, hogy ezt teljesen szuperul lehet itt paraméterezni, de szerintem ezt az ember az életben egyszer csinálja meg, illetve azt is érzitek, hogy mindig, amikor változtatok valamit, akkor sajnos a töltés a telefonon például újraindul, szóval nem tudja seamless ezt állítgatni. Itt van egy beállítások gomb, ahol lehet állítani például azt, hogy mennyire legyen fényes a kijelzője. Lehet azt is állítani, hogy hány másodperc után kapcsoljon le a kijelzője. Lehet állítani, hogy merre forgassa el a kijelzőt, mert ebben van egy gyroszenzor is. Lehet állítani a nyelvet, ami hát egyről elég szőrmentén van. Vannak tesztfunkciók, ahol ugye be lehet kapcsolni, hogy megmutassa, hogy ez kell egy firmware, hogy megmutassa, hogy milyen eszközök vannak hozzá kötve. És van screensaver, ahol ugye be lehet kapcsolni, de ehhez is a firmware-t kéne frissítsük. Valamint el lehet nevezni, a berendezés is körülbelül ennyi. Azzal töltöm itt az időmet, és megy a felvétel, mert nem állítom le, meg 2 kamera megy egyszerre. Azzal töltöm az időmet, hogy szoftver frissítek egy töltőfejen. Hogy majd hamarosan az alsó gatyámon is kell szoftver frissítenem, meg nem tudom, a cipőfűzőmön is. Szóval, hogy már minden okos körülöttem, és annyiféle szoftver upgrade van, nem telik el úgy nap az életemből, hogy valamilyen bigyó ne kezdenek kukorékolni, hogy jött rá új firmware. És onnan nézem, hogy igen, ez tök jó, mert akkor up-to-date, meg javítják a hibákat, meg biztonságosabb lesz, meg új funkciókat kap. Az egy tök jó dolog, hogy minden, ami körülvesz és elektronikus, az ezzel megy. Csak szerintem az már egy picit azért visszás, hogy tényleg minden szoftverrel működik, és semmi nem olyan egyszerű, hogy bedugod és megy, és nem kell piszkálnod, hanem minden okos le akar lenni, még az is okos akar lenni, amiről nem is gondoltad volna, hogy milyen jó lenne, okos lenne. Tipikus példája az a töltőfej, ami tökre úgy töltőfej lenne, hogyha nem lennének benne okos funkciók, de nem, itt ülök és szoftver frissítek. Jó, na, halleluja, nézzük meg a test feature-öket. Itt Samsung Superfast Chargingot felismer, és egy Samsung device-ot, tehát itt tényleg van egy kis plusz benne. Hú, de szuper, akkor mit csinál a Honorral? Ugye most ez lesz a felismerős. Azt mondja, hogy a kábelt felismerte, de a Honor telefont azt valóban nem ismeri fel. Szóval, hogy nem ismer fel minden készüléket, de amit felismer, azt elvileg olyan szabvánnyal tölti, mint amilyet elvileg a készülék elvár tőle. Szóval, hogy ilyen szempontból megvan előrelépés. Na, ami még tesztfunkció, az a screensaver. Be tudom kapcsolni, és akkor ide tudok custom display tenni a kamerából. Fölteszem a fejem, ez milyen lesz. Nagyon szép lettem. Ezt fölrakjuk. És bepipálom. Most ezt feltölti a töltőfejre. Most ment föl, és ott vagyok, ott van a fejem a töltőn. Nem tudom, hogy még milyen meglepetés érhet a mai napon. Én azt hiszem, ezzel kimaxoltam a technológia vívmányait. A saját fejemet nézem a töltőfejen. Töltőfej egy fejjel. De hát itt rá lehet tenni kutyát, meg hát ugye láttátok, igazából bármit rá lehet tenni, úgyhogy ez is egy ilyen óriási funkció, amit ez a
termék tud éljen. Szóval, a következő van. Ez a 3 berendezés, ezeken érződik, hogy minőségi cuccok, tényleg. A kicsi töltőfej 20 000 forintért, 100 wattos, szerintem az egy tök korrekt masina, egy tök korrekt berendezés. Itt ugye az egyetlen problémám az, hogy nem olyan intelligens benne a töltésvezérlés, mint a drágábban, ami azt jelenti, hogy az elsőleges sporton adja ki a legnagyobb teljesítményt, és a többit nem balanszolja ki teljesen, de ettől még ez egy jó cucc. Azt mondom, hogy az elsőleges sportra érdemes azokat a dolgokat dugnod, amik ugye a többet fölvesznek, és a többire pedig a kevesebb áramigényű dolgokat. A nagyobbik töltőfej az tényleg sokat tud, Bluetooth kapcsolat, saját fotót lehet rátenni, nagy teljesítmény van, szuperul balanszolja a leadott portokon a teljesítményt. Igazából még van benne egy olyan extra funkció is, hogyha egy okosórát dugsz rá, vagy ilyesmi, tehát egy ilyen nagyon kis áramigényű dolgot, akkor azt is észreveszi, és szintén észreveszi a BMS benne, és tud megfelelően balanszolgatni. Tehát ez tényleg egy nagyon intelligens, rendkívül kompakt, legalábbis ugye a teljesítményéhez képest rendkívül kompakt, kifejezetten nívós töltőfej, ami abszolút overkill. Tehát, hogy erre azt mondom, hogy ez a töltőfejek császára, csak nagyon sok dologra semmi szükséged nincsen, de lehet, hogy van olyan ember, akinek pont az lesz a értékesítési érve, hogy a kutyájának a képét ki tudja tenni a töltőfejre, hogy amíg a töltés zajlik, addig nézegethesse. Egyébként egy nagyon minőségi termék, és tényleg egy csúcskategóriás valami, csak pontosan emiatt iszonyú sokat kérnek el miatta, miközben azért ez még mindig csak egy töltőfej. Ez az akkumulátor, ez a 99 wattórás akkumulátor, ez egy kifejezetten prémium termék, minden olyan dolgot, amit elvársz egy ilyen külső aksitól, azt tud. Tehát a 140 wattos portonkénti teljesítmény, az összesen 300 wattos kimenő teljesítmény, a paralel töltés, tényleg a pont repülőgép kompatibilis méret és a Bluetooth funkciókkal együtt, ez egy prémium termék, és tényleg ez egy csúcskategóriás dolog, de ez marha drága, tehát több mint 60 000 forintért egy külső akkumulátorra csak az fog ennyi pénzt költeni, akinek tényleg fontos, hogy egyszerre 2 dolgot maximum 140 watton is tudjon tölteni, és csak az fog erre költeni, akinek fontos, hogy nagyon gyorsan tudja feltölteni ezt a külső aksit, és ha még tényleg nagyon igényes, akkor vesz hozzá még egy töltőtalpat is, és azt is használja, tehát ez profiknak van, ez üzleti felhasználásra van, ez olyanoknak van, akik terepen dolgoznak, és kell, hogy legyen tényleg egy erős áramforrás velük, ami notebookot is meghajt, kamerát is fel lehet vele tölteni, meg telefont is, tehát ez ilyen szempontból van az a célközönség, akinek megéri ezt a pénzt, de ez nem az end userek vagy az átlagemberek hurcolászós töltőfeje, hanem ez azoknak van, akik tényleg elmennek és dolgoznak egy notebookkal napestig, és kell, hogy legyen egy ekkora kapacitású külső aksiuk, hogy tényleg napestig tudjanak dolgozni. Úgyhogy ez a 3 termék, ami az Ankertől idejött. Én azt mondom, hogy én a 100 wattos töltőfejt ezt egy valid vételnek tartom, a külső aksit szintén, hogyha tényleg szükséged van rá. Ez a csúcskategóriás GAN töltő a 160 wattos teljesítményével és a mindenféle extra funkcióival, ez szerintem nekem az a megírésem, hogy ez egy tévedés, egy töltőfej nem kell ilyesmiket tudjon, de ha valakinek pont tetszik, akkor igen, itt a lehetőség, hogy vegyél egy ilyet. Szóval az Anker láthatóan megpróbál mindenféle új dolgokat kitalálni, amitől egy töltőfej még szexibb, mint egyébként, mert lássuk be, hogy úgy alapvetően egy töltőfej az minden csak nem szexi. Úgyhogy ezeket kell tudnotok az Anker termékeiről. Nagyon köszönöm az Ankernek, hogy ezeket ide küldte bemutatni. Remélem nem voltam unalmas. Ha igen, akkor már úgyse nézed. Ha meg úgy érzed, hogy érdekes volt ez a videó, vagy tanultál belőle valamit, vagy hasznosnak találtad, akkor légy szíves, iratkozz fel, ha még nem tetted volna. Ha pedig már feliratkoztál, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!